Vaskos meglepetéssel indult a nap, a vártnál nagyobbat estek a fogyasztói árak Magyarországon, a hírre a forint hirtelen gyengülni kezdett, és a tőzsdén is rossz a hangulat. Köszöntöm Önöket, ez a Privát Bankár híradója, január 14-én 10 órakor, én Füstös Móni vagyok, és mondom a részleteket. A vártnál nagyobbat estek az árak decemberben. Közel 1%-kal alacsonyabb volt az árszínvonal, mint egy évvel korábban. Az előrejelzések az éves összevetésű fogyasztói árindex 4 és 7% közötti visszaesését várták a múlt hónapra, ennél tehát jóval nagyobbat estek az árak. A háztartási energia, az üzemanyagok, az élelmiszerek, a ruházkodási cikkek, valamint a tartós fogyasztási cikkek ára csökkent, a szolgáltatások és a szeszes italok dohányáruk pedig drágultak. Összességében 2014-ben a fogyasztói árak átlagosan 2%-kal csökkentek az előző évhez viszonyítva. Ez a szám szerepel egyébként a jegybank decemberi inflációs előrejelzésében is. Ezzel szemben januárban 9 hónap után újra éves áremelkedést mértünk a privát bankár árkosár felmérésében. A szinte egész éven át tartó árcsökkenésnek egyelőre vége szakadt. Régen láttunk már ekkora havi áremelkedéseket, a banán ötödével drágult, egyes tömény szeszes italok pedig közel 30%-kal kerülnek most többe, mint decemberben. Legalább tizedével drágult a narancslé és a liszt is. Tavaly januárhoz képest a tejföld drágult a legnagyobb mértékben, közel harmadával, és jelentősebb 10%-ot meghaladó éves áremelkedést mértünk a banánnál, a lisztnél, a száraz tésztánál, a joghurtnál, egyes szeszes italoknál és az ásványvíznél is. A januári adatot is lefele húzhatja viszont az üzemanyagárak csökkenése, legalábbis az alapján, ami eddig történt. Ma hajnalban például még tovább esett az üzemanyagok ára, és a héten további benzinár csökkenés is indokolt lehet. Ma 5-5 forinttal csökkentette a 95-ös benzin és a gázolaj literenkénti nagykereskedelmi árát a MOL. A csökkentéssel a benzin átlagára 325 forintra, a gázolai pedig 347 forintra mérséklődött. A GKI energiakutató előrejelzése szerint pénteken akár még 5 forinttal olcsóbb lehet a benzin. A meglepően alacsony inflációs adat a forintot is meglökte, hirtelen gyengülni kezdett a magyar deviza. Most 1 euróért 319 forint 60 fillért kérnek a bankközi devizapiacon, egy svájci frankért pedig 266 forint 20 fillért. A részvénypiacon rossz a hangulat, minden tőzsdeindex mínuszban van. A BUX most 0,5%-osban. A vezető részvények közül egyedül a Richter van pluszban, az OTP kis mínusz mutat, a MOL 1%-os mínuszban van, a Magyar Telekom pedig 0,5%-os mínusz mutat egy órával a tőzsdenyitás után. A CIP bank elemzése szerint a piaci szereplők az euróvezeti mennyiségi lazítás megkezdését várják, ugyanakkor hamarosan a lazítási program jogi problémái kerülhetnek előtérbe. Az EU bírósága várhatóan ma délelőtt teszi közzé előzetes, jogilag nem kötelező érvényű állásfoglalását arról, hogy a tervezett monetáris program jogszerű-e. Kevesebb vagyonosodási vizsgálatot indított a hatóság tavaly, mint 2 évvel korábban. A megállapított nettó adókülönbözet azonban több mint 20%-kal volt magasabb a 2012. évinél, ezt közölte a NAVA napi gazdasággal. Csak nem 35 millió eurós bírságot szabott ki a román versenyhivatal 4 áruházláncra és azok 21 beszállítójára. Úgy versenyeztek ugyanis, hogy nem a vevők jártak a legjobban. A legnagyobb, 11 millió eurós bírságot a Metróra szabták ki, míg a svájci Selgros 6,5 millió eurós büntetést kapott. Megbüntették még a belga Mega Image és a Real Hipermarketeket is. Élő híradóval legközelebb 1 órakor jelentkezünk, addig olvassanak minket itt a Privát Bankár oldalán. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra! Szeretné megismerni a pénzvilág működésének alapjait? Első kézből akar értesülni a legfontosabb változásokról? Tudni szeretné, mi történik a gazdasági és pénzügyi események hátterében? Utána jártunk. A privátbankár.hu oldalai megjelenő cikkek közül egy csokorba gyűjtöttük azokat az exkluzív anyagokat, amelyek elsőként vagy kizárólag nálunk olvashatók. Mi ugyanis utána jártunk.
háttérinformációk a gazdasági és pénzügyi hírekről, tőzsdei és devizapiaci elemzések, összeállítások, ismeretterjesztő cikksorozatok üzleti alapismeretekről, állampapírokról, befektetési alapokról és az élelmiszerárak alakulásáról. Tudják, privátbankár, pénzügyek, okosan.